Na, level 1. Museum of Human Art. Na akkor 3, 2, 1. Na sziasztok! Bazd meg! Mit fogod? Mert fogja a másik. Mindjárt nem tudottam megfogni. Úgy Azt a talán mindenit, 4000 dollár vesz gyerek. kikautó. Aztán 900-at. Tudom, mit kapsz a pofádba? Na, mennyi dollárunk van, bátyja? $1? Semmi. Ebben a játékban? Hát ebben a játékban az ennyi, mint az 50 forintos visszaváltó, igaz? Persze, ja. Hozod ott Persze, van fiam. a székbe. Ezt hozod. De a kosarat az Várj, ezek nem hozod egyébként. Jó van, akkor hozom a kosarat. Gyere. Itt vagyok, te malott képű. Úgy néha szerint. Ejtsed el, az! Kike vagy! Na, vazd bele. Hülyes vagy, már 2500 dollárunk van. Hát már abból kettő kiflit veszünk. 2 kiflit? Amúgy ez olyan, mint a spárban, amikor bevásárolunk. Én vagyok az anyuka, aki hozza a kosarat, a kisgyerek, aki veszi a gumicukrot. Oha! Ezt vissza De kell ezt vigyük, ketten. de ezt ketten visszük. De nem a kosárba. Gyere. Oda be, úgy, oda rak be. Inni. Oda nézd, már boldog. Már boldog. Már boldog. Már bádog. Már bádog. Már bádog. Már bádogos. Amúgy tesó már visszavihetjük. Már meg leszünk. Minek vigyük vissza, legyen plusz pénz is. Ajjaj. Balonocskák. Úgy látom, van egy szörny, egy kisbaba, aki balonokat szor. Akkor takarodjunk minél gyorsabban. De hogy? Minek? Nem kell tőle félni. Ezt mondta, őket csinálni. De bassz meg! Vedd már ki! Cigány! De! Becs meg! Becs meg! Becs meg, te! Te mert hogy akkor egy nyomorék egyébként? Istenem. Na, level 2! Level 2, de előtte menjünk a shopba! Előtte menjünk a shopba? Várja. Jó, van kart! 19k. Várja. Keresd egy ilyet? 13k-nk van, fogyi. Ilyen hírt viszont hozzunk. Te bú! Úristen, de folyaték a végén. Na, haló! Na, haló! Sprint speed, ez lett tiéd. Semmi nem. Stamina upgrade, de azt ugye tudod, hogy nem végtelen. Tudom, 60-at visz fel. Hogy felvett 10-zel növeli. És hol van még a stamina? De 2 stamina upgrade-et vettem, hol a mást? Már a gyomromba. Level 2! Mechanic Station. Na, kezdve. Ready? Mennyi kell neki? 9000, hozzad a kusorat. Együtt megyünk, jó? Gyere, van itt egy gyógyszered, ezt fegyed befelé. Elmegyem az arcodba üggük és szörny. Szóval került. Ja, benne van, jó. Én vagyok az anyukád, Még és hozzam a 4000. kosarat. Kisfiam, Ezt vigyük mit akarsz venni? vigyük oda-vissza. Egy ilyet is szeretnél venni a boltba, test? Dani? De letehetjük a sarokba, kisfiam. Ide benne, gyere. Foglalt. Meg már ki, te agyalágyút! Éppen szarok. Már megtámasztom az arcomat. Te is fosni akarsz? Hát én a szádba fogok vele, más fel. Meg kell osztozunk azért. Biztos vagy te abba, kisfiam. Köszönöm. Számológép. Várj, de ne erre menjünk. Valaki online akar Azt engem. rohadt meg. Itt van még valami, Ja, várjál. nyom meg continue watching, mondjad. Continue. Látod? Mi fasz? Gyere erre.
Te nyitottad ki? Enni a büféibe. Ó, pohár. 2400-ért mindig. Itt van még egy Szedjed a számológép. izéket. Tesó, több számológépünk lesz, amúgy, mint Albert Einsteinnek. Büdzsét szedjed le. Nincs is semmi már. Budi, az van. Ah! Vanyád! Ah. Okay. Legalább tudom dodge-olni most már. Plusz 2000. És most meg fogok halni? Haha! Nem fogok meghalni. Hova mész te? Hát várom. Mire vársz? Tapsol? Na most menni kell. Valami is egy káros volt, bazd meg. Amúgy arra is kéne menni. Ezt becsukom szépen. Tudjuk, hogy most már merre Ez vannak. csukd a picsába. Onnan jön a ször. Ó! 2700 hűtőbe. Na, tök jó. Oké. Abban nincsen semmi. Semmi? Nem. Jó, mehetünk. Ez itt járkál Mennyit egyébként. Figyelj már. Fogd meg. Hol vagy? Az vagy? Gyere! Fogd meg a gyógyszert és rak bele a kosárba, gyere ide. Hol van a gyógyszer? Itt van, fogom! Vaksi! Na, fogd meg. Úgy. Úgy itt. Nyugi a pártoknak kell a drog. Szóval tesszük be. Csak minden. Számológép. Várj már meg! Gyere, hozzad a kosarat. Gyere! Na mi a baj? Azért mert már kell menni a truckhoz és most fognak spannolni szörnyek. Gyere! De tesó, nincs sprintem! Gyere, csak gyere! Hát van! Azt alá! Bazd meg! Gyere te! Fogjuk a fejedet. Mehetünk visszafelé. Na, szia! Tudjuk gyorsan menjünk? Ó, milyen kell? Ó, shop, service station. Oké, na várja, nézzük meg, hogy Na tesó, mit vegyünk? 32 kánk van, az jó pénz egyébként, várja. Megnézem, mik vannak. Van sok pénz. Nézd már, ez még! Ne! Upgrade, ezért veszek. Oké, ez kell nekem. Lenne még egy ajándékom számodra. Várja. Nem! Pofom! Na akkor, megvan. Jó, enyém a strength. Oké, indítod. Nézzük meg. Ismerem a mufot. Óha! Ó, Fogjad. Te mit csinál? A kosaratot miért nem hozod? De ember! Hol van akkor? a pártok hozzá a kosarat. Így állunk. De mit csinálsz? Semmi baj. Jó, oké, semmi. Ne, elbűvöl! Fogjad! Itt van valami! Nem! Segíts! Nem! Miután meghaltam, azután kedves barátunk eldöntötte, hogy megölti magát. Nem találom a kosarat se, a szörnyet se, a kötömet se. Hát de mit ide balsabál vagyunk, hogy oké? Tegyek tombolátot.